szívedbe az írást és a gondolatot. Itt eszméltél magadra, és itt volt mindig az otthonod. S most itt mondják neked elvakult, sötét lelkű ostobát. Keresd magadnak máshol az át.
2008-ban egy-két hónapra a Szászvároson mentem önkénteskedni. Emlékszem arra a két óriási gesztenyepára, melyek a kolostorban való belépéskor a bal oldalon annyira beárnyékoltak mindent, hogy alakuk a fű kis sem nőtt. Azt a feladatot kaptam, hogy gondozom a pázsitot, aminek nagyon megörültem, szinte kiszöktem a bőrömből, mert éreztem, hogy bíznak bennem, ha már ilyen fontos feladatot bíztak rám. Nekem halvány gözöm sem volt a fűnöveléshez. Fel sem tettem magamnak a kérdést, hogy mivel jár ez. Komolyan vettem a rámízott feladatot, és boldogan, jó kedvel, tiszta szívvel gondoztam a pázsitot. Naponta kétszer öntöztem egy hónapon át, de bizony Isten, egy zöld szálat sem láttak szemek. Ennyi idő elteltével semmi bátorító jel, pedig tiszta szívvel, jó kedvel, ráadásul még énekeltem is neki, talán-talán kiugranak. Elment a jó kedvem, az étvágyam, még elbocsúszni sem voltam képes azoktól az emberektől, akik bíztak bennem. Mikor visszautaztam Szászvárosra, egy újabb önkénteskedésre, és beléptem a kapun, elámultam. A kolostor udvarának bal oldalán sűrő, szép, kövér füvet pillantotta meg. Elállt a lélegzettem a csodálattól. Hirtelen annyira megtelt szívem örömmel, és annyira büszke lettem magamra. Rájöttem, hogy ha jó kedve, szeretettel és kitartással dolgozott, van siker, még akkor is, ha két gesztenye áll. Ha két gesztenye fa áll előtte. Önnek saját vers. Sok mindent neked köszönhetek, azt is, hogy ma tudok helyesen élni. És téged szeretve hálát ad a lelkem, hisz te tanítottál, hogy nem kell félni. Rám néztél, és biztonságban éreztem magam, szemeid szeretetet sugároztak szívembe. Sárba estem, s te felemeltél boldogan, és lényemet karjai közé zártad szemébe. Előtte a szegénység világa borított engem, s úgy tűnt, hogy sorsom kórrá válik csendesen. Egy valós zordon káosz volt életem, miközben testvéreim veszekedtek egy apró, száraz kenyéren. Ó, gondolni sem akart a sebeimet okozó múltra, hiszen még több fájdalmat okozna az én kicsi szívemnek, hanem rád tekintve, neked örömünkben mosolyogva, megköszönjem az erőt megtalált, életre szóló kincset. Sziklamek repedésben, meggyökerezek.